Náci rakéta, titkos amerikai tudósmentés, Sputnik és globális pánik. Egy amerikai rakéta, ami 2 másodperc után élő tévéadásban felrobban, egy űrhajós, aki kilép a világűrbe, majd a szkafandere miatt majdnem odafent marad, egy verseny, ahol a kudarc nem csak politikai bukást, hanem halált is jelenthetett. Ez az űrverseny valódi története. Nem propaganda, nem hollywoodi verzió, hanem az a hidegháborús kockázatjáték, amely végül az emberiséget a Holdra juttatta. Az űrverseny nem a Holdnál kezdődött, hanem a második világháború romjai között. 1944-ben a náci Németország megalkotta a V2 rakétát, a Vergeltungswaffe 2, vagyis a megtorló fegyvert. Ez volt az első emberalkotta eszköz, amely ballisztikus pályán repült és elérte a világűr határát, nagyjából a 80-100 kilométeres magasságot, amit ma gyakran a Kármán vonallal azonosítunk. Csak hogy nem tudományos kísérletként, hanem fegyverként. London, Antwerpen és Párizs ellen vetették be. Nagyjából 3000 alkalommal. A program vezetője egy német arisztokrata családból származó, brilliáns, fiatal mérnök volt, a neve Wernher von Braun. Csak hogy a 30-as évek Németországában az űrkutatásra nem igazán jutott pénz, háborúra viszont annál inkább. Von Braun a hadsereghez csatlakozott, belépett a náci pártba, és később az SS kötelékébe is jelentkezett, ahová fel is vették, részben azért, mert a rendszerben így lehetett érvényesülni és pénzhez jutni a rakétaprogramhoz. Talán ővé a történelem egyik legfurcsább karrierútja. Az ember, aki a csillagokat célozza, és végül London találja el. Peenemünde-ben létrehozta a világ első ballisztikus rakétáját. A rakéták gyártását koncentrációs tábori rabok végezték a Mittelwerk föld alatti üzemben embertelen körülmények között. Von Braun tudott a körülményekről, de hallgatott. A felelősség mértékéről viták vannak, de arról kevésbé, hogy a kényszermunka és a halálozás létező, ismert valóság volt. 1945-re nyilvánvalóvá vált, hogy Németország elvesztette a háborút. Von Braun viszont pontosan tudta, hogy a rakéta technológia felbecsülhetetlen értékű lesz a jövőben. Ezért nem a szovjeteknek, hanem az amerikaiaknak adta meg magát. A Németországba benyomuló Egyesült Államok Operation Paperclip néven titkos programot indított, amely során több mint 1000 német tudós vittek Amerikába, köztük von Braunt is. A döntés rendkívül ellentmondásos volt. Az USA korábbi náci szakembereket alkalmazott, hogy előnyt szerezzen a Szovjetunióval szemben. Von Braun pedig hamar az amerikai rakétaprogram kulcsfigurája lett. Az általa fejlesztett Jupiter C rakéta indította el az első amerikai műholdat, az Explorer 1-et 1958-ban. Később pedig ő tervezte a Saturn 5 hordozó rakétát, amely eljutatta az embert a Holdra. A versenyből természetesen a Szovjetunió sem akart kimaradni. 1946. októberében az Oszaviahim hadművelet során több mint 2000 német mérnököt és családjukat telepítették át a Szovjetunióba. Emellett rakétarészeket, terveket és gyártási technológiákat is begyűjtöttek. A német technológia azonban önmagában kevés lett volna. A Szovjetuniónak szüksége volt valakire, aki rendszert és jövőképet épít belőle. Ez az ember pedig Szergej Pavlovics Koroljov volt. Koroljov igen tehetséges mérnök volt, egészen addig, amíg 1938-ban a sztálini nagy terror idején koholt vádakkal letartóztatták. 10 év kényszermunkára ítélték, és a szibériai Kolima gulágra küldték, ahol majdnem belehalt az éhezésbe és a betegségekbe. A verések miatt a fogainak nagy részét is elvesztette, a túlélése szinte csodának számított. Később egy afféle elitbörtönbe, oroszul Sereskába zárták, ahol mérnöki munkát folytathatott. Amikor a szovjet állam rájött, hogy szüksége van a tudására, visszahozták Moszkvába, azonban nem szabad emberként, hanem fogolyként zárt katonai tervezőirodákban dolgoztatták. 1945-ben a Szovjetuniónak gyakorlatilag nem volt működő rakétaprogramja. A németek messze előrébb jártak, Koroljov feladata pedig az lett, hogy Németországban begyűjtse a V2 technológiáját, majd lemásolja azt. Az eredmény az R1 lett, a V2 szovjet változata. Ez lett
lett egy fejlesztési lánc kezdete, amely néhány év alatt eljutott az R-7 rakétáig, a világ első interkontinentális ballasztikus rakétájáig. Egy olyan fejlesztési sorozat volt ez, amelynek logikája egyszerű volt. Másold le, majd fejleszt tovább. Koroljov személye azonban évtizedekig titokban maradt. A szovjet propaganda még a sikerek idején sem nevezte meg. Egyszerűen csak úgy hívták, a főtervező. Az ő vezetésével a Szovjetunió néhány év alatt az űrverseny élére került. De a rendszer, amelyben dolgozott, brutális nyomást gyakorolt a mérnökökre. A gyors eredmények ugyanis fontosabbak voltak, mint a biztonság. Ennek tragikus példája volt az 1960-as Nedelik katasztrófa, amikor egy rakétarobbanásban több mint 100 ember halt meg. A fejlődés tempója viszont elképesztő volt. 1945-ben a Szovjetuniónak még nem volt működő rakétája se, 12 évvel később viszont már ők álltak az űrverseny élén. A szovjet áttörést az R-7 Szemjorka hozta el. Egy több fokozatú rakéta, amely képes volt műholdat juttatni föld körüli pályára. Amikor bebizonyosodott, hogy működik, Koroljov megkapta a politikai engedélyt. 1957. október 4-én este 22 óra 28 perckor moszkvai idő szerint a Szovjetunió fellőtte a Sputnik 1-et. Első ránézésre nem tűnt különösebben látványosnak. Egy 83,6 kg-os polírozott alumíniumgömb volt, 4 hosszú antennával. Nem volt rajta kamera, nem vitt űrhajós, még műszaki szempontból sem volt bonyolult eszköz, de valamit tudott, amit addig semmi más. 96 percenként megkerülte a Földet, és rádiójeleket sugárzott. Nem csak az amerikai hadsereg, hanem a rádióamatőrök is otthon, a garázsban, a nappaliban, vagy éppen a pincében ülve hallották a jelet. És abban a pillanatban mindenki ugyanarra gondolt. Ha a szovjetek képesek műholdat pályára állítani, akkor nukleáris robbanófejeket is el tudnak juttatni a Földön bárhová. A Pentagonban gyakorlatilag párbeszéd. A kongresszus azonnal vizsgálatot indított, az amerikai sajtó pedig címlapon hozta a hírt. A Szovjetunió megelőzte Amerikát az űrben. Ez volt a híres Sputnik show. Viszont az Egyesült Államok sem akart sokáig késlelkedni. Az első amerikai műhold fellövésére szánt rakétát Vanguard TV-3-nak hívták. Elegáns, vékony, 3 lépcsős konstrukció volt, és arra tervezték, hogy visszaszerezze Amerika technológiai presztízsét. December 6-án a világ televízióban nézte a startot. A rakéta felemelkedett, majd pontosan 2 másodperccel később felrobbant. Az amerikai sajtó kegyetlenül reagált, és a projektet azonnal elnevezték Kaputnyiknak. És ezzel az amerikai rakétaprogram presztízse egy pillanat alatt összeomlott. Ráadásul akkoriban még nem létezett egységes amerikai űrügynökség. A hadsereg különböző ágazatai egymással versenyeztek, és mindenki a másikat hibáztatta. A Vanguard kudarc viszont egy fontos felismerést mindenképpen hozott. Az űrversenyt nem lehet rivalizáló katonai projektek között megnyerni. Centralizált vezetés kellett. És ez vezetett végül 1958. októberében a NASA megalapításához. Mielőtt azonban a NASA teljesen felállt volna, az amerikaiak gyorsan elővették Wernher von Braun csapatát. Az egykori német rakétamérnököket, akiket a Project Paperclip hozott át az Egyesült Államokba. Ők építették meg azt a rakétát, amely végül sikerrel járt. 1958. január 31-én fellőtték az Explorer 1 műholdat, így 119 nappal a Sputnik után Amerika végre fel tudta venni a versenyt a Szovjetunióval. Koroljov azonban nem lassított. Alig egy hónappal a Sputnik 1 után jött a Sputnik 2. A fedélzetén egy moszkvai utcáról befogott keverékkutya volt, Lajka. A küldetés technológiai szempontból forradalmi volt. Hőmérséklet szabályzó rendszer, élettani szenzorok, életfenntartó berendezések, mind olyan technológiák, amelyek nélkül később ember sem juthatott volna az űrbe. De volt egy sötétebb oldala is. Lajka visszatérése ugyanis nem volt a terv része. A kapszula túlmelegedett, és Lajka néhány órán belül elpusztult. A szovjet propaganda természetesen azt közölte, hogy békeidőben hősi halált halt az emberiségért. Presztízs szempontjából viszont brutális győzelem volt. Miközben az amerikaiak még mindig éppen egymás hátát veregették első sikeres műholdjukat ünnepelve, a Szovjetunió már életet juttatott a világűrbe.
De az amerikai válasz is hamar megérkezett. Január 31-én Ham, a csimpánz repült a Mercury Redstone 2 fedélzetén. Nem egyszerűen utas volt, reakciós feladatokat kellett végrehajtania, hogy a tudósok megértsék, képes egy élőlény dolgozni extrém gyorsulás és súlytalanság közben. Ham gyakorlatilag az első űrhajós volt, akinek munka közben tesztelték a teljesítményét. 1961. január 20-án hivatalba lépett az Egyesült Államok új elnöke, John Fitzgerald Kennedy, aki már az első napokban világosan látta, hogy a világ megváltozott. A Szovjetunió ugyanis sorra nyerte az űrverseny mérföldköveit. Sputnik, Laika, holdfotók a Luna programból. Kennedy attól tartott, hogy hamarosan az első ember az űrben is szovjet lesz. 10 nappal a beiktatása után, 1961. január 30-án egy sajtótájékoztatón így fogalmazott. Az első mesterséges műhold a Sputnik volt. Az első élőlény az űrben Laika volt. Az első holdfotót szovjet kamera készítette. És ha idén egy ember megkerüli a Földet, valószínűleg Ivánnak fogják hívni. Végül eljött az a pillanat, amit Kennedy is megjósolt. Április 12-én a Vostok 1 felszállt, fedélzetén Jurij Alexejevics Gagarinnal. Az űrhajó teljesen automatikus volt, ugyanis a szovjet vezetés nem bízott abban, hogy egy ember érzelmileg stabil marad a világűrben. Gagarin 108 perc alatt megkerülte a Földet, és amikor elindult, kimondta azt a mondatot, amely örökre történelem lett. Pajéhale! Menjünk! Gagarin azonnal nemzeti hős lett. Arca megjelent minden újság címlapján, iskolák falán és propagandaplakátokon is. Nem csak a Szovjetunióban, hanem az egész világon. Az amerikai válasz gyors volt, de még nem ugyanaz a liga. A NASA a Mercury program keretében kiválasztotta a Mercury 7 csapatát, köztük Alan Shepardot, Gus Grissomot és John Glennt. Május 5-én, alig 3 héttel Gagarin után a Mercury Redstone 3 küldetésen Alan Shepard felszállt a Freedom 7 kapszulában. Ő lett az első amerikai az űrben, de itt jön a történelmi apróbetűs rész. Shepard repülése szuborbitális volt, vagyis nem került meg a Földet, csak felment az űr határvidékére, majd ballisztikus pályán visszaesett. A teljes repülés kb. 15 perc volt, de az USA-nak politikailag és társadalmilag ez óriási jelentőséggel bírt. Amerikának kellett egy hős, és Alan Shepard megadta ezt az illúziót. És miközben Amerika ünnepelt, a Szovjetunió már a következő lépcsőt mászta. 1961. augusztusában ugyanis jött Germán Titov a Vostok 2 fedélzetén. Ő már ténylegesen föld körüli pályára állt, ráadásul nem egyszer, hanem 17 alkalommal kerülte meg a bolygót, és több mint egy napot töltött odafent. A szovjetek üzeneteit már nem csak arról szólt, hogy csupán képesek feljutni föld körüli pályára, hanem hogy ott is tudnak maradni. Az amerikaiaknak ezért nem volt már elég, hogy egyszerűen csak voltak az űrben. Utol kellett érniük Gagarint. Ez pedig 1962. február 20-án történt meg. John Glenn a Mercury Atlas 6 küldetésén a Friendship 7 kapszulájában 3-szor megkerülte a Földet, és ettől a pillanattól kezdve az amerikai önbizalom elkezdett visszanőni. A szovjet vezetés viszont pontosan tudta, mit kell csinálni. Mindig egy újabb elsőt kell villantani. Így jött képbe Valentina Tereskova a Vostok 6 fedélzetén. Ő lett az első nő az űrben, és közel 3 napot töltött odafent. 48 föld körüli keringéssel. Ez nem csak technológiai, hanem elképesztően erős propaganda üzenet is volt. A Szovjetunió úgy állította be magát, mint a modernitás és a haladás zászlóvivőjét. És miközben a Mercury program a nyilvánosságban zajlott, a háttérben Amerikában már dolgozott az az ember, akinek a neve később összefonódott a Holddal. Wernher von Braun. 1960-tól a Marshall Space Flight Center első igazgatója lett, és a fókusz lassan áttevődött a pár perces repülésekből arra, amihez ipari méretű gondolkodás kellett. Nagy hordozó rakétákra, vagyis a Saturn 5-re. Von Braun egyik híres mondata jól leírja azt a fajta mérnöki mentalitást, ami a későbbi hordaszálláshoz kellett. A lehetetlen szót a legnagyobb óvatossággal szabad csak használni. 1965 elején a Voszhod 2 repülése előtt felrobbant a program egyik prototípusa Bajkonurban.
Normális esetben ez azonnal leállítana egy projektet, de a Szovjetunióban a verseny nem állhatott meg. Ráadásul pontosan tudták, hogy az amerikaiak is készülnek űrsétára Ed White-tal a Gemini 4 fedélzetén 65 júniusában. Ha várnak, elveszítik az első címét. Ezért úgy döntöttek, inkább repülnek a meglévő, részben teszteletlen Voszhod 2-vel, Pavel Beljajev parancsnokkal és Alexei Leonov másodpilótával a fedélzeten. És itt jön az igazi hidegháborús horror. A rakétáknak nem volt menekülő rendszere. Ha a kilövés utáni első 18 másodpercben hiba történik, Leonov és Beljajev azonnal meghalnak. De a Prestige ennél fontosabb volt. Március 18-án tehát felszálltak. A küldetés célja egyszerű volt. Bebizonyítani, hogy az ember képes túlélni a vákuumot a kapszulán kívül is. Leonov kapott egy kb. 5,5 méteres biztosítókötelet, kinyitotta a légzsili pajtaját és kilépett. Az első ember szabadon lebegett a világűrben. Leonov később így emlékezett vissza a pillanatra. A föld gömbölyű volt. A napfény elvakított, de körülöttem csillagok ezrei ragyogtak, és olyan csend vett körül, hogy hallottam a saját szívverésemet. A szovjet vezetés természetesen azonnal felismerte a történelmi jelentőségét és propaganda értékét a pillanatnak, és a televíziós közvetítésben jöttek a gratulációk és üzenetek a legfelsőbb szintről is. Csak hogy amikor Leonov vissza akart mászni a légzsilibbe, a szkafander a vákuumban felfúvódott. Nem is kicsit. Annyira, hogy Leonov egyszerűen nem fért vissza a nyíláson. Ekkor hozta meg azt a döntést, amely valószínűleg megmentette az életét. Csökkentette a szkafander belső nyomását, jól tudva, hogy ezzel életveszélyes állapotot idézhet elő. A testfolyadékok forrásának és az eszméletvesztésnek a kockáztatásával, amit a szkafander és az űr közötti nyomáskülönbség idéz elő. Más lehetőség azonban nem igazán volt. Szabálytalanul, fejjel előre, hatalmas fizikai erőfeszítéssel végül visszagyömöszölte magát a légzsilibbe. Leonov később így fogalmazott. Normál esetben nem izzadok sokat, de azon a napon 6 kilót fogytam. Annyi izzadság gyűlt össze az űrruhámban, hogy a csizmámban térdig állt a víz. A szovjet közvetítésből természetesen nem lett majdnem haláltörténet. A televíziós adás rövid időre megszakadt, és Mozart szólt tovább. Kívülről minden nyugodtnak és kontrolláltnak tűnt. Odafent azonban Leonov éppen azon dolgozott, hogy ne ő legyen az első ember, aki a világűrben hal meg. A küldetés legveszélyesebb része azonban még csak most következett. A visszatérés előkészítése során kiderült, hogy az automata vezérlőrendszer nem működik megfelelően. A nap alapján tájékozódó szenzorok hibás adatokat adtak, ami azt jelentette, hogy a fékező manőver rossz pályára állíthatja az űrhajót. Vagyis ha nem avatkoznak be, soha nem térnek vissza a Földre. És ez még nem volt minden. A kabinban az oxigénnyomás veszélyesen emelkedni kezdett. Egy ilyen helyzetben az űrkapszula gyakorlatilag egy föld körül keringő gyufás doboz. Egyetlen szikra és a küldetés véget ér. A földi irányítás tanácsa rövid volt és egyáltalán nem megnyugtató. Hűtsétek le a kabint, elvileg csökken a nyomás. Amikor az automata rendszer pedig végleg feladta a szolgálatot, Beljajevnek és Leonovnak kézi irányítással kellett végrehajtani a visszatérést. A kapszula forogni kezdett, miközben hatalmas túlterhelés érte őket. A körülbelül 10 G-s gyorsulás már nem pusztán csak kellemetlen. Leonovnak szó szerint kipattantak az erek a szemében. És amikor már úgy tűnt, hogy sikerül stabilizálni a visszatérést, az orbitális és leszálló modul közötti kábel nem vált le megfelelően, így a kapszula irányíthatatlanul forogni kezdett. Leonov később úgy írta le, mintha egy részeg Sputnikban ültek volna. Végül a légkör súrlódás oldotta meg a problémát, a kábel mintegy 100 km-es magasságban átégett és levált. A Voszhod 2 Szibéria sűrű erdeiben landolt, 2 méteres hóban, több mint 1000 kilométerrel a kijelölt célponttól. Nem ünneplő tömeg fogadta őket, hanem a tajga csendje. A rádiójelük órákig nem jutott el a mentőcsapatokhoz. Végül Nyugat-Németországban vették először a morzejeleket, ami önmagában is hidegháborús irónia. A mentőegységek síléceken érkeztek, ideiglenes kunyhót építettek, a helikopterek pedig megpróbáltak ruhát és ellátmányt ledobni. A legtöbb kavát fennakadt a fákon, a forró italokat tartalmazó dobozok pedig darabokra törtek. Egyetlen dolog élte túl sértetlenül a zuhanást, egy üveg konyak. Leonov később csak ennyit mondott. Azt az üveget
soha nem vittük be a múzeumba. Koroljov 1966-ban egy látszólag rutin műtét során meghalt. Mindössze 59 éves volt. És vele a Szovjetunió elvesztette azt az embert, aki képes volt összehangolni a katonai, politikai és mérnöki érdekeket. Halála után a szovjet űrkutatás megőrizte a technológiáját, de elvesztette a vízióját. És ekkor lépett színre JFK, John Fitzgerald Kennedy. Fiatal, karizmatikus elnök volt, de rendkívül nehéz politikai helyzetben. A kubai disznóöböli invázió kudarca megrendítette az amerikai presztízst, miközben a Szovjetunió sorra nyerte az űrverseny mérföldköveit. Kennedynek azonban volt egy különleges fegyvere. Nem rakéta volt, hanem egy beszéd. 1962. szeptemberében a Rice Egyetemen elmondott beszéde az amerikai történelem egyik legismertebb politikai nyilatkozata lett. Úgy döntöttünk, hogy elmegyünk a Holdra. Nem azért, mert könnyű, hanem mert nehéz. A mögöttes üzenet egyszerű volt. Ha Amerika képes embert küldeni a Holdra, akkor technológiailag bármit képes megvalósítani. A beszéd azonban önmagában kevés lett volna. Kennedy mellett kellett valaki, aki az álmot működő programra fordítja. Ez az ember pedig James Webb, a NASA igazgatója volt. Webb pontosan értette, hogy az űrversenyt nem lehet pusztán mérnöki projektként kezelni. Ehhez az amerikai ipart, oktatást, politikát és gazdaságot is mozgósítani kellett. Ahogy később fogalmazott, ha meg akarjuk nyerni az űrversenyt, nem rakétákat építünk, egy országot. Kennedy és Webb 1963-as beszélgetése ritka bepillantást ad a háttérbe. Webb óvatos volt. Felhívta a figyelmet arra, hogy rengeteg technológiai bizonytalanság létezik. Nem volt biztos, hogy az ember hosszú távon túlél a súlytalanságban. Az sem volt biztos, hogy egyáltalán le lehet szállni a Holdra. Kennedy viszont világosan látta a politikai realitást. Szerinte az űrprogram nem pusztán tudományos kérdés volt, nemzetközi presztízs és hatalmi verseny. És egy ponton brutálisan őszintén fogalmazott. Azt mondta, hogy személy szerint őt nem is különösebben érdekli az űrkutatás, viszont ha már ennyi pénzt költöttek rá, annak egyetlen valódi indoka van, meg kell előzni a szovjeteket. Mielőtt az Egyesült Államok a Holdra indulhatott volna, volt egy kevésbé látványos, de létfontosságú felkészülési időszak. Ez volt a Gemini program, az amerikai űrkutatás igazi főpróbája. A cél elsőre egyszerűen hangzott. Megtanulni, hogyan él és dolgozik az ember hosszabb ideig az űrben. A valóságban viszont ez elképesztően bonyolult feladat volt. Meg kellett tanulni űrhajókat egymáshoz közelíteni, összekapcsolni, manőverezni, majd biztonságban visszahozni a Földre. 1965 és 66 között a NASA 10 sikeres Gemini küldetést hajtott végre. Ezek voltak azok a repülések, ahol az amerikai űrhajósok gyakorlatilag megtanulták az űrutazás vezetési szabályait. A Gemini 8 küldetését pedig Neil Armstrong vezette. 1967 elején azonban az amerikai űrprogram súlyos csapást szenvedett. Január 27-én a floridai Cape Canaveral bázison egy földi teszt során a túlnyomásos tiszta oxigénkabin és a gyúlékony belső anyagok kombináció miatt lángba borult az Apollo 1 kabinja. A tűz mindössze 10 másodperc alatt elpusztította az űrhajót. A tragédia hónapokkal visszavetette a Hold programot, de hosszú távon valószínűleg megmentette azt, hiszen az egész programot újra tervezték, az elektromos rendszereket kicserélték, eltávolították a gyúlékony anyagokat, új zsilipajtókat fejlesztettek, és teljesen átalakították a tesztelési folyamatokat. Időközben az új elnök, Lyndon B. Johnson egy másik problémával is szembesült. A vietnámi háború költségei robbanásszerűen nőttek, miközben az űrprogram is hatalmas összegeket emésztett fel. És tényleg, az Apollo program az Egyesült Államok történetének legdrágább civil projektje lett, 25 milliárd dollárba került, ez mai értéken több mint 200 milliárd, és több mint 400 000 ember dolgozott rajta. Ebből 541 Golden Gate híd megépítését lehetne finanszírozni. Az óriási költségek ellenére 1968. decemberében felszállt az Apollo 8.
Apollo-8. Ez volt az első emberes küldetés, amely megkerülte a Holdat. Jim Lovell, Frank Borman és Bill Anders a Saturn V fedélzetén eljutott a Hold mögé, oda, ahová addig még ember nem láthatott. És ott készült el az egyik leghíresebb fénykép a történelemben. A földkelte, vagyis a Föld, ahogy felkel a Hold szürke horizontja fölött. Ez volt az a pillanat, amikor az űrverseny hirtelen túlmutatott a hidegháború. A képen nem Amerika vagy a Szovjetunió látszott, csak egy kék bolygó a végtelen feketeségben. Végül pedig 1969. július 20-án elérkezett az a pillanat, amely addig inkább science fictionnek tűnt. Az Apollo 11 leszállt a Holdon. Neil Armstrong és Buzz Aldrin kiléptek a felszínre, miközben Michael Collins egyedül keringett odafent a Columbia modulban 380 000 kilométerre mindenkitől. És Armstrong kimondta a történelem egyik legismertebb mondatát. Kis lépés az embernek, hatalmas ugrás az emberiségnek. ...1972-ig még 5 sikeres Holdra szállás történt, és összesen 12 ember sétált a Hold felszínén. A 70-es évek közepére a hidegháborús presztízsverseny lassan együttműködéssé alakult. 1975-ben az Apollo-Szojuz küldetés során amerikai és szovjet űrhajósok kezet fogtak az űrben. A következő évtizedekben az űrkutatás fókusza megváltozott. A Hold helyett az alacsony föld körüli pálya lett a főterep, és megjelentek az űrállomások is. Először a szovjet Mir, majd 1998-tól a nemzetközi űrállomás, ahol ma már amerikaiak, oroszok, európaiak, japánok és kanadaiak dolgoznak együtt. A 21. században azonban az űr új korszakba lépett, ugyanis megjelentek a magáncégek. A SpaceX újrahasznosító rakétái alapjaiban változtatták meg az űrrepülés gazdaságát, és közben a Hold ismét célpont lett. Az amerikai Artemis program célja, hogy visszavigye az embert a Holdra, ezúttal tartós jelenléttel. Kína saját űrállomást épített és holdbázist tervez. India, Európa és több más ország is egyre aktívabb. Az űrverseny pedig nem csak technológiát adott az emberiségnek, hanem perspektívát is. Megmutatta, hogy a Föld nem 6 különálló kontinens, hanem egyetlen törékeny bolygó a végtelen sötétségben.